Sziasztok! Ebben a részben a PAL színes TV szabványról lesz szó. Európában a műsorszórás Baird rendszereivel kezdődött, amit a BBC átvett tőle. Eleinte 30 sor, majd 240 soros felbontással, majd a 405 soros javított verziók. Baird készített 500, 600 és végül 1000 soros rendszert is, de a háború közbeszólt és a BBC nem vette át ezeket, hanem megmaradt a fekete-fehér 405 sorosnál. Baird legutolsó verziói a 40-es években az 1000 soros színes 3D adások és vevőkészülékek voltak. A többi európai országban is kísérleteztek, például a franciák, Hollandiában a Philips, Németországban a 36-os olimpia közvetítése, amiben Mihály Dénes is részt vett. Ezen adások különböztek, mechanikus és elektronikus rendszerek is voltak köztük, és nem voltak kompatibilisek egymással. Volt köztük 180 soros, 343 soros, 405, 411, 625 és 819 soros is. 1961-ben az ITU konferencián, International Telecommunications Union, elkezdték besorolni őket és betűjellel ellátni. A VHF 1-es, 2-es, 3-as sávokra az A 405 soros rendszer, a B 625 soros rendszer, a C a belga 625 soros rendszer, a D az IBTO 625 soros rendszer, az E 819 soros, az F a belga 819 soros rendszer. Az OHF sávokon a G a 625 sor 5 MHz-es videós sávszélességgel, a H a 625 sor 5 MHz-es videós sávszélességgel, az I 625 sor 5,5 MHz-es sávszélességgel, a K és az L 625 sor és 6 MHz-es videós sávszélesség. Ezek különböztek a vívő frekvenciájában, a színsegédvívő frekvenciájában és a sávszélességben is. Az NTSC-t nem szerette volna senki bevezetni Európában, mert a földrajzi adottságok problémát okoztak a földfelszíni sugárzásnak, illetve a színtónus elcsúszás is gond volt, ami miatt Never Twice the Same Colornak is csúfolták. A franciák elindultak egy úton, ami a SECAM rendszer lett, de a németeknek ez sem tetszett minőségi problémái miatt. A Telefunkennél dolgozó Walter Bruch találmánya és szabadalma a PAL rendszer 1962-ben. Állítólag megkérdezték tőle, miért Pál a neve és nem Bruch. Azt felelte, a Bruch németül meghibásodást jelent, így nem lett volna meggyőző márkanév. 1964-ben induló BBC 2 használta először a 625 soros felbontást, majd 67-ben a PAL rendszert a Wimbledoni tenisztornán, majd néhány hónappal később a német csatornák is átálltak a PAL rendszerre. A PAL eleve színes szabványnak készült, ebből adódóan nem lett volna feltétlenül fontos, hogy fekete-fehér képre egy színsegédvívővel adja a színinformációt. A mérnökök mégis ezt az utat választották, talán azért, mert az RGB jeleket nem tudták megbízhatóan nagy távolságra hibátlanul közvetíteni abban az időben, talán mert így kisebb hely is elég volt a sávszélességnek. A PAL név Phase Alternating Line, fázist váltó sor annyit jelöl, hogy minden sornál a színfázisát 180 fokkal megfordítja, így kiköszöböli a fáziscsúszásból eredő hibákat. A színsegédvívő a 4,43 MHz. Az YUV színmodell, az Y luminencia, vagyis világosságjel, az U, ami a vörös szín és luminencia különbség, a V, ami a kék szín és luminencia különbsége. Így U és V tudja utasítani a televíziót, hogy egy terület színét tolja el, de a fényerő nem változik, vagy hogy egy színt emeljen ki a többihez képest. Minél magasabb az U és V értéke, annál telítettebb lesz, vagyis színesebb. Minél egyformább az U és V értéke, annál egyformább lesz, R, G és B, vagyis szürkébb lesz. Ezért fekete-fehér adásnál is van U és V jel. A PAL 625 soros felbontású, amiből 576 sor látható, ami a valós képi információ. A többi itt is a segédjeleket hordozza, mint a sorvég, félképvég, teletext, ami a PAL esetében a 6-tól 22. sor, és a teljes végesorokban volt. Esetleg a 19-21-es sorok feliratot tartalmazhattak. 50 félkép, vagyis 25 képkocka másodpercenként, az első félkép a páratlan sorokat tartalmazza, vagyis az 1, 3, 5, 7 stb. Lesz először megjelenítve, majd a 2, 4, 6, 8 stb. Utána. A kép sávszélessége 5 MHz, a teljes kép, hanggal stb. 8 MHz. Ha az NTSC-nek voltak variánsai, a PAL-nak miért ne lenne? Nehogy már egyszerű legyen valami. Csak a különbségeket fogom sorolni.
Az elnevezésük a korábban felsorolt ITU konferencián elfogadott betűjeleknek felelnek meg, mert néhány alaptulajdonságra mutat rá. A PAL B VHF műsorszóráshoz 7 MHz csatorna sávszélesség, hang és kép közötti távolság 5,5 MHz, Ausztrália, Új-Zéland és Nyugat-Európa használta. A PAL G és H UHF műsorszóráshoz 8 MHz csatorna sávszélesség, kb. Az alappárrendszer. A PAL I VHF és UHF műsorszóráshoz a kép sávszélessége 5,5 MHz, a hang és képtávolság 6 MHz. Nagy-Britannia, Írország, Hongkong és Dél-Afrika, valamint Makau használta. A PAL D, K és L VHF és UHF műsorszóráshoz a kép sávszélessége 6 MHz, a hang és képtávolság 6,5 MHz, Közép- és Kelet-Európa használta a SECAM mellett. Erről bővebben majd a SECAM videóban. Ez volt az oka, hogy a 90-es évek elején behozott videók nem találták a hangot. A PAL D-t Kína is használta. PAL M Argentína, Paraguay és Uruguay használta csak. 6 MHz csatorna sávszélesség, a kép sávszélessége 4,2 MHz, a hang és képtávolság 4,5 MHz, a színsegédvívő 3,58 MHz, és a színpaletta a SECAM által használt YDBDR. A PAL M csak Brazília használta, és lényegében a PAL NTSC-ben. 525 sor, 60 félkép, 480 aktív sor, 6 MHz csatorna sávszélesség, a kép sávszélessége 4,2 MHz, a hang és képtávolság 4,5 MHz, a színsegédvívő a 3,57 MHz. A PAL Plus a PAL továbbfejlesztésének szánt, elvileg javított rendszer. A Dortmundi Egyetem fejlesztette ki, és 93-ban indult útjára. 16:9-es képarányú, vagyis 4:3 anamorf szélesvásznú képet sugároztak, de a valós felbontás 432 sor és 144 sornyi segédjel. Ezt alul- és felüláteresztő szűrővel oldották meg, az aluláteresztő szűrőjelei mentek a sugárzásba, a felüláteresztő szűrőjeleiből minden negyedik sor került rejtve a 144 sornyi segédjelbe az U színsegédvívő használatával. Egy PAL Plus dekóder képes volt helyreállítani az 576 látható sort a kettő kombinációjából. De a normál PAL tévék csak a 432 sornyi hasznos képet alul-felül fekete sávval jelenítették meg. A színt valamelyest sikerült javítani a Color Plus módszerrel. A Grundig Philips Nokia Samsung támogatta a PAL Plus-t, de ennek ellenére nem hozta a várt sikert. Drága volt, a készülékek pedig még drágábbak, mindegyik 100 Hz-es kellett, hogy legyen, minőség pedig nem volt annyival jobb. 2010-ig minden ország befejezte a PAL Plus sugárzását, mert a digitális anamorf PAL kép sokkal jobb minőséget adott. Lásd DVD. A 2000-es évektől teret nyert a digitális műsorszórás, ahol több csatorna is kisebb helyen elfért digitális hanggal. Itt még nem HD adásról beszélünk, csak SD digitálisról. Ezért fokozatosan megszűnt az analóg műsorszórás, helyét a DVB vette át, ami az európai digitális műsorszórás szabványa. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, köszönöm, hogy végignéztétek, találkozunk legközelebb, sziasztok!